Nagy szeretettel köszöntelek benneteket, megnehezítettétek így az ülésrenddel egy kicsit a dolgot, mert hát nyilván a hölgyeket illik először bemutatni. Itt van velünk Folt Sára, itt van Nádas Bence és Varga Ádám. Itt a beszélgetés felvétele előtt beszélgettünk egy kicsit néhányotokkal a Balatonról, és én nagyon szomorúan hallottam, hogy erről a helyről ti hallottatok, de még soha nem voltatok itt. De ne is ezzel kezdjük a beszélgetést, inkább a kezdetekkel kezdjük. Kicsit olvasgattam rólatok, ugye van köztetek, aki egyéniben már nagyon jó eredményeket ért el, párosban most szintén és megint az egyéni jó eredmények, és az egyéni győzelem és érmek a cél. Van, aki ugye nemrég került át néhány évvel ifiből, ennek a nehézségeiről is majd beszélgetünk, és hát Ádámmal is beszélünk arról, hogy milyen volt a kezdet itt a Balatonon. Sára, kezdjük veled, hogy indult a kajakos pályafutás? Én úgy gondolom, hogy egy élsportoló, főleg, hogyha egy vizes sportról beszélünk, az nem csupán egy sport, hanem egy életforma. Ezt igazából én is így gondolom. Mondhatom? Igazából én is így gondolom. Bár megmondom őszintén, annyira nem rajongtam sosem így a vízért. Tehát úszni például nem szeretek, meg a fejem, ha víz alá kerül, akkor baj van. De a kajakozás az annyira megfogott az első pillanattól kezdve, hogy nem tudtam elképzelni, hogy én nem kajakozok, vagy nem kajakos leszek. Egy iskolai toborzón ismerkedtem meg így a kajakozással, és valahogy nem tudom, annyira megtetszett az edzők, ott annyira jól előadták, hogy mi is ez az egész, hogy ragaszkodtam hozzá, és nyaggattam a szüleimet, hogy még aznap délután vigyenek le a kajakkenu telepre, és le is vittek szerencsére, így a nevelőedzőmnek én lettem az első tanítványa, tehát ott egy pár napig igazából csak velem foglalkozott, és így annyira megfogott tényleg ez az egész kajakozás, meg az, hogy kint vagyunk a természetben, hogy igen, onnantól kezdve töretlenül kajakozom. Ez érdekes, amit mondasz, mert általában úgy szokott lenni, hogy vagy a szülők, vagy a testvérek, vagy a tanárok veszik rá először a diákot, vagy a fiatalt, hogy bizony menj le a telepre, vagy menj ki egy futballpályára, vagy fogd kézbe a kosárlabdát. Ezek szerint nálad akkor ez éppen fordítva volt, hogy te nyaggattad a szüleidet, hogy szeretnél menni. Igen, fordítva történt. Sportoltam előtte is, meg így anyáik terelgettek, hogy valamit mozogjak, de ez a kajakozás nem feltétlen volt így szem előtt, vagy ők se tudták, hogy van ilyen lehetőség a közelünkben, és tényleg én vittem haza a papírt, és mutattam a telefonszámot, hogy őt kell felhívni, és hova kell menni ma délután, és tényleg lent voltunk. Hát látván itt az elmúlt időszak eredményeit, szerintem itt nagyon sokan, szinte egy ország köszönheti ezt az ötletet, hogy aláírtad a szülőkkel a papírt. Bence, nálad hogy indult a történet? Hát nálam kicsit másképpen, hiszen szüleim örültek volna, valahol megragadok. úgyhogy amikor levittek, úsztam, fociztam, meg karatéztam, de sehol se éreztem igazán otthon magam, úgyhogy levittek a Gubacsid mellé az MTK-ba, és ott volna egy Kriszta kezei alatt egy olyan csapat formálódott, akik pont olyan korosztály voltak, mint jó magam, és hát ott egy második családra találtam, és akkor szüleim tudták, hogy akkor én jó helyen vagyok. Nekem nem voltak olyan nagy álmaim gyerekként, hogy akkor én most olimpikon leszek, és akkor olimpiai, meg világbajnoki érmekért fogok majd hajtani. Nekem ez így később fogalmazódott meg. Eleinte tényleg csak a csapat, meg tényleg a barátok voltak azok, akik miatt én ott voltam, és ott szerettem volna lenni. Említetted itt a beszélgetés előtt, hogy te is a Balatonon, vagy pontosabban te a Balatonon kezdtél, és nem szerettél kajakozni, te Ádám a Balatonon. Hogy indult a balatoni kajakpályafutás, amiből aztán érmek lesznek, nem a magyar tengerről? Nem is az, hogy nem szerettem, hanem nagyon hullámos volt a víz, és így utólag látom, hogy sokkal rosszabb, mint egy öböl, vagy akár egy folyó. Van itt szemben Balatonon, Szamárdiba egy nyaralunk, ahova az úszószezonnak mindig hamar vége volt, és egész nyárra leköltöztünk ide, és apa azzal vett rá, hogy kajakozzak, hogyha fölkajakozok Siófokra, akkor vesz nekem egy hotdogot. És ez így mondjuk utólag jó üzlet volt. És ez a távolság szerintem 10 sok kilométer, ami még most is tehát ez egy
korrekt edzés volt, amit pihenőben megcsináltam. Milyen kajakkal mentél? Egy mini kajakkal. Neki volt lent egy C1-esünk, egy K1-esünk, egy MK1-esünk. A K1-estől féltem, abban mindig beborultam. A C1-est azt ő használta, én meg a mini kajakot. És innen indult a kajakozás. Emiatt meg amikor abba hagytam az úszást, mert előtte úsztam, akkor jött az, hogy kajakozzam, mert ott már van egy kis előnyöm. Hogy folytatódott a karrier? Menjünk ugyanígy ezzel a körrel. Megismerkedtetek a sportággal. Nagyon érdekes, mert 3-an vagytok, és 3-féle történet. Utána, ugye az imént Bence mondta, hogy ő nem úgy kezdte a pályafutását, hogy ő olimpikon, meg világbajnoki érmekért hajt majd. Sára, neked mikor fordult át, amikor azt mondtad, hogy bizony ez most már nem csak egy sport, hanem ez élsport, és tényleg az a cél, hogy neked ez legyen a hivatásod? Mindig is nagyon szerettem kajakozni, de 8 évesen én sem úgy ültem a hajóban az edzéseken, hogy majd olimpián szeretnék versenyezni. Lehet, hogy nem is tudtam így erről az egészről, hogy ez pontosan micsoda. Amikor már így konkrétan megfogalmazódott bennem, az szerintem az ifi korosztály volt, amikor elkezdtek jönni így az eredmények nemzetközi versenyeken is. Igazából kiskorom óta mindig ott voltam a mezőny elején. Szerintem minikorunkban még ilyen 1/6-ot díjaznak a versenyeken, és az 1/6-ban mindig benne voltam, tehát kaptam érmeket általában, de dobogón nem feltétlen álltam, tehát az ilyen ifi korosztályban kezdődött el, és igen, ott, ahogy kijutottam először az EB-re, utána a VB-re, ott azt éreztem, hogy ezzel lehet, hogyha elkezdek foglalkozni tényleg komolyan, vagy továbbra is komolyan foglalkozok, akkor jöhetnek a nagyobb eredmények is. Bence, nálad meg, ahogy én olvastam, meg hallottam, ugye egyesbe kezdtél, vagy egyesbe értél el tényleg kiemelkedő eredményeket, aztán 2-esbe kerültetek, szintén nagyon jó eredménnyel párosban voltatok az olimpián is tavaly. Neked az 1-es volt az, ami elindította azt a gondolkodást, hogy itt érmeket kell szerezni, érmeket kell hazahozni? Vagy egyáltalán ki kell menni világversenyekre? Hát nekem ifi korosztályban 18 éves voltam, akkor 201-est indultam a ifi VB-n, ott nyertem, és a 201-es válogatón olyan helyezést értem el, hogy a váltóba is beraktak a felnőtt világbajnokságra. 18 évesen nem gondoltam volna, hogy felnőtt VB-n tudok indulni, és akkor ott világbajnokok lettünk a srácokkal, és akkor édesapám elé álltam, hogy akkor én lehet, hogy most nem nappali tagozatra megyek a BME-re, hanem valamit találok magamnak, ami ugyanúgy egyetemi szintű, így tanulmányaimnak, de hogy én szeretném hivatásként csinálni a kajakot, és akkor nagyon, nagyon örültem tényleg, hogy ilyen eredményekre lehetek képes, és utána voltak nyilván 501-es sikereim, de így a pályafutásom az inkább a páros volt, amiben így kibontakozott, szóval néha volt egy egyes nemzetközi eredményem, de inkább azt mondom, hogy az 500 méter páros az, ami így engem jellemez. Említetted egy interjúban nem is olyan régen, hogy most az a célod, hogy gyakorlatilag egyéniben, tehát egy személyes osztályban is elérd az érmeket, illetve elindulj. Milyen váltásnak kell végbe menni ilyenkor egy sportolóban? Gondolok itt felkészülésre, gondolok itt mentális háttérre. Inkább nekem ez egy olyasfajta cél, hogy idén meg jövőre tényleg 501-es meg 201-esben olyan teljesítményt le tudjak rakni, hogy világkupán vagy adott esetben Európa-bajnokságon, világbajnokságon is ott legyek a toppon, hogy ez nekem egy visszajelzés legyen, hogy tényleg Los Angelesre is olyan célokat meg tudjak magamnak fogalmazni, hogy ugyanúgy 500 méter párosban a dobogó legfelső fokáért tudjunk küzdeni. Ez nekem egy saját magammal szemben egy elvárás, hogy ahhoz, hogy ezeket a célokat magam felé lefektessem, ahhoz kell az, hogy egyesben igenis meg tudjam mutatni azt, hogy még mindig ott tudok lenni a világelitben. Ádám, neked hogy alakult az élsport, hogy alakult az éremért való harc? Ha úgy mondom, hogy az éremért való harc vágya. Az mikor alakult ki, milyen versennyel, milyen életciklusban? Szóval nagyon későn, tehát kicsiként azt hittem, hogy akik nyernek versenyeket és benn vannak a tévében, azok
valahogy erre születtek, és más emberek, mint mi halandók. Viszont folyamatosan jöttek az eredmények, már serdülőkorom óta, meg ifibe is sikerült kijutnom EB-re, VB-re nyerni, meg 23-ba is, csak sose hittem el, hogy ebből meg lehet élni, meg oda lehet jutni felnőttbe, mert főleg kajakkenúban nagyon sokan nagyon jó ifibe, meg 23-ba, viszont a felnőtt mezőnyben meg nem tudnak odaérni. Ezért az volt a fejemben nagyon sokáig, hogy elmegyek valahova egyetemre, és valamit majd dolgozom, mint minden normális ember. És szerintem 2020-ban, amikor sikerült Kopasz Bálintot megverni egy OB-n, ott kezdtem el gondolkozni, hogy most már biztos ott vagyok valahol elől, és megéri nagyobb hangsúlyt fektetni a kajakra. Pedzegettük itt a beszélgetés közben már mindannyiótok pontosabban, nem is én, a magát az egyetemet, meg a tanulást. Hogy lehet összehozni a kajak élsportot magával a tanulással, a továbbtanulással, az egyetemmel, főiskolával, vagy akár még, hogyha egy kicsit visszamegyünk a középiskolával? Sára? Biztos, hogy nehéz, de szerintem pont azért, mert a sportolók általában elég fegyelmezett életet élnek, meg így megvan tényleg nagyon jól be tudják osztani az idejüket, ezért, hogyha szeretnénk, akkor meg tudjuk csinálni. Persze nem mondom azt, hogy könnyű, meg néha azt érzem, hogy egyszerűbb lenne mondjuk nem tanulni a kajakozás mellett, és csak erre koncentrálni, de kell tanulni is, mert ki tudja, hogy mi lesz, meg azért kell a kajakozáson túl is valami terv, hogy legyen. Meg például én azért is voltam úgy, hogy szeretnék tovább tanulni, mondjuk egyetemre menni. Hol tanultál, vagy hol tanulsz? Én Egerben járok az Eszterházy Károly Katolikus Egyetemre. OCR edzőnek tanulok, ugye ez az öttusának az 5. sportága. Azért szerettem volna valamit tanulni, hogy kicsit elvigye a fókuszt így a kajakozásról. Egy pár dolog, már 0-24 kajakos vagyok, de nem biztos, hogy jó, hogyha 0-24 csak ezzel foglalkozok. És például engem tökre kikapcsol, amikor leutazok Egerbe, és tanulok valami mást. Az is sport, de nem kajakozás. Bence, te a BME helyett hova kerültél? Hát ez egy vicces sztori, mert édesapám szerette volna valamilyen mérnök leszek, és mivel levelezőn az élelmiszermérnökön kívül nem volt nagyon más opció, úgyhogy csak a Szegedi Tudományegyetem maradhatott élelmiszermérnöki szak. Hát így utólag azt mondanám, hogy így a mostani fejemmel, hogy inkább ilyen kommunikáció, média szak felé mentem volna, vagy műszaki menedzser, de ha már elkezdtem, befejezem ezt a szakot, és akkor utána kiegészítem majd ezzel további 2-vel. Hát megvan, szerintem minden szaknak megvannak a maga nehézségei, és hát nyilván csak azok a tárgyak vannak hátra, amik már bugdácsolósak voltak a vége fele, de meg lesznek aztán... Nem is bugdácsolósak, de inkább nagyobb kihívást jelentenek. Igen. Többszöri nekifutással sikerülni fog, de nyilván az a célom, hogy tényleg majd, amikor civil életet elkezdem, akkor legyen legalább tudásom, ha tapasztalatom már nagyon nem lesz azokban, amikben el fogok helyezkedni, de legalább a tudás az legyen meg. Aztán majd, hogy mit hoz az élet, nem tudom, én nagyon szeretem ugye a Forma 1-et, úgyhogy lehet, hogy a Hungaroring fele is húzni fog a szívem. Na hát akkor azért van itt egy elég széles vagy színes paletta, amiből lehet majd választani. Ádám, neked hogy mennek a tanulmányok, merre felé vagy ezen a téren? Hát én is egyetemre járok, a BME-re, fizika szakra, és azért csinálom, mert szeretem. Kicsit beszéljünk magáról a sportról, a sportágról, nézzünk vissza a tavalyi évre. Érmekkel érkeztetek vissza Franciaországból, Párizsból. Nagyon egyszerű kérdés, nem is bonyolítom. Milyen volt az olimpiai felkészülés Párizsra, illetve milyen volt ott az a néhány hét, milyenek voltak a körülmények? Sára? Én úgy tudok visszatekinteni, hogy az egész egy fantasztikus utazás volt, tényleg már ugye a tavalyi év legeleje, sőt már ahogy elkezdtük 23-ban a téli alapozást, akkor éreztem így, ugye Csipest, ami volt a csapattársam, és ő már volt egy pár olimpián, tehát rajta lehetett érezni, hogy más ez az év, mint a többi, és próbáltam én is átvenni azt, amit ő csinál, meg ahogy hozzááll az edzésekhez, és úgy készülni, hogy hát ha akkor nekem is összejön.
és tényleg fájdalmas volt, tehát az összes edzés, az összes verseny, de megérte, és tényleg megéri minden nap meghalni az edzéseken, mert akkora élmény volt nekem ott kint lenni Párizsban, és átélni azt, hogy bármikor újraélném, és tényleg azért küzdök, hogy még több ilyenben lehessen részem. Bence, nektek is jól alakult azért a franciaországi szereplés, a Párizsi olimpiáról ti is érmekkel értetek haza. Neked milyen emlékeid, élményeid vannak? Hát Párizsról is, meg az egész 24-es évről is vegyes. Ugye ez számunkra egy érzelmi hullámvasút volt, hiszen se a szezon kezdet, se az olimpia nem úgy kezdődött, ahogy azt szerettük volna, de mindkét helyzetben föl tudtunk állni, és tényleg meg tudtuk mutatni, hogy mit tudunk. Hát nyilván a páros tekintetében abszolút nagyon boldog vagyok, hogy tényleg életem első érmét ilyen küzdelmek árán sikerült megszereznünk. Ugye ott a 4-es nagyon nem sikerült úgy, hogy azt szerettük volna, és akkor onnan kellett 24 óra alatt egy teljes nagy takarítást végezni, hogy ott minden sikerüljön. Az így mind a mai napig kiráz a hideg, hogy tényleg hogy ott mennyire erősek tudtunk lenni, és mennyire tudtunk bízni a másikban, hogy tényleg csak magunkkal kellett foglalkoznunk. Úgyhogy ha van egy nap, amikor azt érzem, hogy nagyon el vagyok veszve, és úgy érzem, hogy nem tudom megcsinálni, akkor mindig felidézem azt a napot, hogy akkor 24 óra alatt mindent megtettem annak érdekében, hogy a másnap a páros a lehető legjobban alakuljon. Ádám, neked milyen volt? Én is mindenképp pozitívan gondolok vissza, főleg, hogy futam közben féltávnál is szívtam magamat, hogy elrontottam mindent. De egyébként én úgy egész évre nem érzem különösebbnek az olimpiai évét, mint egy sima évet. Mint hogy edzéseken nem gondolok arra, hogy évvégén majd lesz egy nagyobb verseny. Persze a verseny az sokkal másabb volt minden tekintetben, tehát az egy hatalmas nagy élmény volt, mind a nézők, mind meg az egész hype, ami körülötte volt, meg az, hogy már verseny előtt 2 héttel is igazából elkezdődött a verseny, hanem is a kajakkenus számok, de azokat mi mind követtük, vagy legalábbis én követtem az edzőtáborból, és így egy sokkal jobb versenyhangulat volt. Kicsit meséljetek arról, hogy zajlik a felkészülés, vagy milyen csapatokban készültök ti föl. Ugye itt főleg ebben a kikötőben többször van szó a vitorlázásról, és az egy hiába vizes sport, de egy teljesen eltérő felkészülés, teljesen eltérő gyakorlatilag működést mutat, vagy legalábbis én azt látom. Ott vannak egyéni felkészülések, van egy edző, aztán akkor vitorlázik a vitorlázóval, az Érdi Máriával, vagy mondjuk a Vadnai Jonival, vagy van egy ilyen csapatszerű edzés, de hogy én úgy tudom, hogy nálatok bizony olyan csoportok vannak, vagy olyan társaságok vannak, akik együtt edzenek, kvázi azonos iskolák, vagy különböző iskolák, és akkor abból jönnek majd ki a különböző jobbnál jobb eredmények. Nálatok hogy zajlik? Én ahol most vagyok, ez a 3. csapatom igazából. Idén most 5-en lettünk a csapatban, és igen, együtt készülünk 2 edző irányításával. Én nem biztos, hogy tudnék egyedül edzeni, igazából szeretek csapatban, mert mindenhol tud húzni valaki, igen, meg motiválni. A téli alapozást is ugyanaz az edző tartja nálunk, aki mondjuk nyáron a vizen felkészít, úgyhogy annyira nem összetett szerintem, vagy nem tudom. Csak nekem tűnik bonyolultnak. Nálatok hogy van, vagy hogy alakul az edzésterv, a csapat? Hát én most kezdtem a 12. évemet Hűvös Viktorral, edzőmmel, és hát Totka Sanyival már lassan 11 éve vagyunk csapattársak, úgyhogy mi az elég jól ismerjük egymást, elég jól tudjuk húzni egymást edzéseken. Most, hogy kicsit háttérben vonult így a Sanyi, sokat volt beteg, meg sokat családozott, meg így nehéz volt. Így azt éreztem, hogy kicsit átalakul így a szerepkör így csapaton belül, és úgy meg kellett találni edzéseken azokat a nem is tudom, motivációkat, hogy akkor most nekem mi a motiváció, mert vicces ezt mondani, de mindig is az volt a motiváció edzéseken, hogy a Sanyit le kell győzni. Ha sikerül, akkor nagyon jók vagyunk, ha nem, akkor meg van hova fejlődni. De
ugye annyi, hogy az idei felkészülésen nem volt annyit képben, így kellett más, amire tudok koncentrálni, az meg inkább a technika volt, hogy lehető legjobban összerakni, és akkor tényleg minden nehéz edzésen mindig tényleg egy jó technikával megoldani. Hát most nagyjából 9-en vagyunk a csoportba, nagyon jó a kohézió szerintem, ugye lányokkal bővültünk, szóval a Hűvös Viktornak van egy kisebb lánycsoportja, vannak benne 3-an, párom is ott van, úgyhogy egy nagyon jó kis baráti csapat gyűlt így össze, úgyhogy kíváncsi vagyok, hogy mi sül ki ebből. Ádám, nálatok hogy zajlik az edzés, milyen a csoport, milyen a társaság? Szerintem is nagyon fontos az, hogy csoportba edzünk, mert egyedül unalmas, meg kell oda valaki, akit meg akarsz verni edzés közben, hogy kiugrasszon a bőrödből, és minél jobban elfáradj edzésen. Én nagyon régóta ugyanazzal az edzővel készülök, igazándiból amióta elkezdtem szinte kajakozni, most 4-5 éve ugyanaz az edzőm, a csapat folyamatosan változik, kicsiként még 40-en voltunk, aztán szépen lassan mindenki kiöregedett, jöttek más egyesületekből, és most ilyen 3-4-en vagyunk. Alapból meg így az edzések, vagy hiszem nem annyira bonyolult a sportunk, mert csak nagyon gyorsan be kell érni egy egyenes pályán. És mivel... Azért ennél talán egy kicsit több, tehát ennél technikásabb sport ez. Hát, nagyon fontos a technika, meg sok minden, de ugye a lényege az tényleg csak ez, hogy minél gyorsabban beérjünk. És mivel már nagyon régóta igazándiból ugyanazt csinálom, így nem tudom, tehát hogy ilyen furcsa viszonyunk van az edzővel, hogy mondjuk az edzések felét azt én mondom, de hogy mindenképp közösen beszéljük meg, főleg a téli edzéseket, mert ott meg lehet, hogy mondjuk úszásba, futásba még nagyobb tapasztalatom is van, mint neki, mert ő nem hiszem, hogy futott vagy úszott valaha nagyon. Ugye most túl vagytok a téli fölkészülésen, de túl vagytok még egy komoly utazáson, nem tudom, hogy mindannyian kim voltatok most ezen a melegvizes edzőtáborban. Afrikában talán? Vagy hol voltatok Afrikában? Milyen volt ez? Hogy kell elképzelni egy ilyen edzőtábort? Én ebben az évben 4 hetet voltam kint, pont ezen a héten, hétfőn érkeztem haza. Hát igazából azért megyünk ki szerintem, mert ott azért stabilabb az időjárás, vagy kiszámíthatóbb, tehát folyamatosan lehet mondjuk vízi edzéseket végezni, még a héten ugye itthon voltam már, és volt olyan délután, amikor nem tudtunk vízre szállni, mert akkora volt a szél. Kint azért melegebb is van, nem mondom, hogy kisebb a szél, mert most azért küzdöttünk az afrikai időjárással is elég rendesen, de igen, ott egy biztosabb felkészülést lehet magunk mögött tudni szerintem. Ugyanaz az edzésterv, vagy gyakorlatilag ugyanaz a metódus, napi rutin, mint mondjuk egy hazai edzőtáborban, vagy eltér valamennyire? Igazából ugyanaz, bár pont amikor kint voltunk, abban az időben itthon még nem lehetett volna olyan gyorsító edzéseket végezni, azért melegebb időjárás az jobbat tesz az izmoknak, meg könnyebb gyorsan kajakozni, vagy intenzívebb edzéseket végezni. Itthon még lehet, hogy hosszabb, nem azt mondom, hogy maratoni távokat, de hosszabb iramevezéseink lettek volna. Te is kim voltál, Bence, Afrikában. Neked milyen volt, vagy milyen tapasztalatokkal jöttél haza, vagy mennyit ért a felkészülésbe ez a néhány nap, vagy néhány hét? Mi is ugyanúgy 4 hetet voltunk, és hát azt gondolom, hogy sokat léptünk előre azért számunkra, hogy az előbb említettétek, hogy nagyon fontos, hogy tényleg ilyen meleg égő edzőtáborban legyünk, hiszen ilyenkor a testnek azért nem kerül annyi energiájába az, hogy kajakedzéseket vigyünk véghez, hiszen az optimális testhőmérsékletet hamarabb elérjük. Úgyhogy nagyon jó megalapoztuk ezt az évet, és izgatottan várom, hogy mire lehetünk képesek. Szerencsére, amikor hazaértünk onnantól kezdve, azt mondom, hogy 1-2 edzés kivételével azért majdnem mindent meg tudtunk csinálni, de azért nyilván 3-4-5 fokban nem olyan kellemes rávenni magad, hogy most 500 méteres tempót tudjál magadból kicsiholni, hiszen valljuk be őszintén, egy autónak se tesz jót, ha -20-ba torul neki egy kövér gázt.
Úgyhogy, de ahogy elnézem a mai napot, azért jó irányba indulunk. Igen, itt nagyon, nagyon bedurrant a tavasz, a nyár, pedig tegnap előtt még igen hűvös volt. Ádám, neked milyen volt Afrika? Én is 4 hetet voltam. Mi egyszerre voltam Bencével februárban, szerintem egy hasznos tábor volt. Az oka a melegvízi edzőtáboroknak szerintem csak az, hogy ott meleg van, vagy melegebb, mint itthon. És kajakba alapból is nehéz. Tehát nagyon fölöltözni nem tudunk, akkor nem tudunk mozogni, közben mégis vizesek leszünk, és a jó hideg vízbe ücsörgünk. A válogatók meg korán vannak, szóval muszáj megoldanunk azt, hogy már korán teljes értékű edzéseket tudjunk végezni, és ez elkerülhetetlen, hogy messzire elutazzunk. Említetted a válogatókat, ez lett volna a következő kérdéskör, hogy ugye hogy alakul az idei év versenyszezonja, mik azok a kihívások, vagy a ti sportágatokban mik azok az akadályok, amiken át kell menni ahhoz, hogy akár a Los Angeles-i felkészülésről el tudjunk kezdeni beszélni. Hát az idei első verseny igazából, ameddig én előre tekintek, az a válogató, ami április végén, május elején kerül megrendezésre. Ugye, ahogy ott teljesítünk, az alapján fog kialakulni a csapat a nemzetközi versenyekre, ami világkupákból, Európa-bajnokságból, világbajnokságból fog állni ebben az évben. Úgyhogy tényleg igazából nekem most azon van a fókusz, hogy a válogató versenyen minél jobban teljesítsek. Hogy kell elképzelnünk a minél jobban teljesítés, vagy a minél jobb teljesítmény, az mire elég? Tehát mi mire elég? Hogy képzeljünk el egy ilyen válogató versenyt? Hát a dobogózás az egy elég jó jel tud lenni csapatba kerülés szempontjából. Tavaly, hát én egy 500 méter egyesben és párosban tervezek indulni. Tavaly a válogatókon mind a 2 számban sikerült dobogóra állnom, igazából ezt szeretném megtartani, és akkor utána, hogy alakul a csapat, az tényleg majd utána fog eldőlni. Bence, te hogy állsz a válogatók elé? Hát Vagy miben lesz ez más? Ugye már beszéltük, hogy idei évre azért váltást is, vagy változtatást is tervezel. Miben lesz ez más, mint az elmúlt évek, évtized? Hát abban biztos, hogy idén csak egy válogató lesz, szóval az elmúlt, nem tudom, 10 év, amióta én a felnőtt válogatókon indulok, mindig 2 válogató volt, és volt egy tájékoztató. Ugye most nyilván, mivel átalakul az egész kvalifikációs rendszer, ugye eddig az olimpiai kvótákat egy világbajnokságon meg lehetett szerezni a kvóták 80%-át, most változni fog, ugyanis a 2026 és 2027-es éveknek a versenyein, ugye világkupák, Európa-bajnokság, meg világbajnokságon szerzett pontok alapján lesz majd meghatározva, hogy melyik ország hány kvótát fog kapni. Úgyhogy emiatt van most korán a válogató, hogy tényleg egy válogatott csapattal a szövetség végig tudja zongorázni a világkupákat, EB-t és VB-t. Úgyhogy tényleg ezen a válogatón, ahogy Sári is mondta, a lehető legjobb teljesítményt kell nyújtanunk, ugyanis, hogyha csapatba kerülünk, akkor nagy valószínűséggel mi is végig versenyezhetjük a világkupákat, EB-t és VB-t is. Ádám, te hogy készülsz erre a kalandra, ami április végén, május elején lesz? Ugyanazt tudom mondani, mint a többiek, hogy most úgy nincs leírva még pontosan így a válogatási rendszerünk, mert minden megváltozott, ugye a válogatási rendszer, meg még a szövetség is. De a válogató alapján ki lehet jutni világkupákra, a világkupák alapján meg ki lehet jutni EB-re, VB-re. És szerintem én mindig csak egy versenyt nézek, a legközelebbit, ahhoz meg versenyzőként nem tudok más csinálni, csak ugyanúgy hozzáállok, mint az elmúlt sok évben. Aztán amikor benéztem a célba, meg körülnézek, hogy hanyadik lettem, és vagy örülök, vagy nem örülök. Mi a tapasztalatotok, vagy kinek mi a tapasztalata, hogyha mondjuk a nemzetközi mezőnyt nézzük, akkor mely nemzetek, mely országok versenyzői, vagy mely versenyzők, akik mondjuk egyenként nektek a legnagyobb, vagy a csapatnak a legnagyobb ellenfelei lehetnek? Sári, te? Kit látsz? Vagy most, kit látnál? hogyha a 2024-es évet nézzük, és a Párizsi olimpiát, akkor az új-zélandi csapat szerintem elég nagy motivációt tud adni a számunkra, hogy őket legyőzzük, hiszen minden számot sikerült megnyerniük a nőknél.
és igen, hogyha azt a teljesítményt felül tudjuk múlni, akkor az elég jó. De a német lányok is ott vannak, igazából az olimpia előtti években a lengyelek nyertek nagyon sok mindent, úgyhogy azért elég sokan vannak szerintem, és mindig a versenyen, aki éppen jobb formát tud időzíteni, vagy jobban ott van, ő tud a dobogó legmagasabb fokára állni. Bence, nálatok kire kell figyelni a leginkább? Hát két nemzetre szűkül a kör, a ausztrál és a német. Ők mindketten óriási nagy tehetségekkel vannak most a felnőtt korosztályban, szóval tényleg a párost és négyest is a németek nyerték. Az ausztrálokkal vívtunk nagy csatát párosban, ugye ők bronzérmesek lettek, ott viszont az ausztrálok négyesben szintén ezüstérmesek lettek, szóval nagyon ügyesek voltak. A másik nagy nemzet még azok a spanyolok, akik nagyon-nagyon erősek, úgyhogy ez a három nemzet, akikre nagyon oda kell figyelnünk, és úgy gondolom, hogy elleshetünk tőlük egy-két dolgot, hogy mi is tényleg jobbak legyünk. Mik azok, amiket el lehet lesni? Azért kérdezem, mert egy hónappal ezelőtt, ahogy már említettem, olimpikon vitorlázókkal ültünk, akkor még hűvösebb volt, akkor ott bent a társalgóba vagy a szobába, és ők azt mondták, hogy részint van egy szervezettségi modell vagy modellváltás tőlünk nyugatabbra, részint meg hát ők is azt mondták, vagy ők azt mondták, hogy egyértelmű, hogy akinek melegvizes lehetősége van közelebbi, ők jobb eredményeket érnek el, tehát akik mondjuk tengerpart mellett vannak. Hát, hogyha tudnám, hogy miben ennyire jók, akkor valószínűleg lehet, hogy már tavaly más eredményeket értünk volna el, de azt gondolom, hogy négyesben a németeknek óriási nagy tudásuk van, nagyon sok mért adatuk van, tényleg szerintem olyan információk tudatában vannak, amiket még mi se értünk. Nekik van egy külön hajógyártó cégük is, amiket például a párosnál volt egy olyan váltás, hogy a előközépfutamot végigversenyezték egy másik hajóba, és a döntőre, mivel változott a szélirány, átültek egy új hajóba. És érdekes módon az a német páros nyerte az olimpiát, akik másodikként kvalifikálták magukat a német válogatókon, úgyhogy a másik német páros meg 5. lett. Szóval biztos, hogy van valami oka, hogy ezt a hajóváltást megcsinálták, csak mi ezeket az okokat nem tudjuk, de igyekszünk tényleg nyitott szemmel járni, és ellesni mindent, de hát ez időbe telik, meg hát ha még látunk is valami változtatást, annak a miértjét nem feltétlen tudjuk meg. Ádám, te mely nemzetekre figyelsz a legjobban nemzetközi mezőnyben? A magyarokra. Tényleg? Hát nekem most a legnagyobb ellenfelem, ő szintén magyar, de alapból egy egész kajakkenu, az egy európai sportág. Vannak persze, hogy most egyre jobban jönnek fel a tengeren túli nemzetek, ez is az oka annak, hogy megváltozik a kvótaszerző rendszerünk, hogy nekik is az, hogy az olyan országok, ahol még nem annyira népszerű a kajakkenu, ők feltörekedjenek, meg ahol meg népszerű, de messze vannak, ők ne szívjanak annyit. De az 1001-esben most majdnem minden versenyen a Bálint, aki magyar versenyző, meg a Pimenta, aki portugál versenyző, meg én voltunk dobogón, de ezen kívül még erősek a németek, csehek, ausztrálok is vannak nálunk, argentinok. Ugye azt beszéltük, hogy a kvóta szerzési rendszer idén megváltozik, de hát nyilván mindenkinek hiába még a válogatóra készültök, és számos nemzetközi megmérettetés vár rátok, hogyha bekerültök a csapatba. Én nagyon bízom benne, és nagyon drukkolok. Ilyenkor már el kell, vagy el lehet kezdeni gondolkozni Los Angelesen, illetve az olimpián? Tehát ott van a fejbe, amellett, hogy nyilván a válogató az első, ott a legjobb teljesítményt nyújtani, de motoszkál már ilyenkor a következő olimpia a fejekben? Olyan szinten ott van, hogy én már Párizsban szerintem a páros futamunk után azt mondtam, hogy most mondjuk holnaptól tudnék versenyezni a következő olimpián. Ilyen szinten ott van, de azért minden nap nem, mert azért nagyon-nagyon sok mindent kell még megcsinálni, meg teljesíteni tényleg, hogy ott lehessünk, és hogyha csak az lebegne a szemem előtt, azt szerintem egy nagyon-nagyon messzi cél, akkor közben biztos, hogy nem érnék el hát olyan dolgokat, amiket szeretnék,
és lehet, hogy akkor oda se lenne elég az a teljesítmény, hiszen ma nem tudok azért edzeni. Könnyebb úgy vízre szállnom mondjuk ma, hogy a válogatón jól teljesítsek, és ebben az évben indulhassak nemzetközi versenyeken, mint azért, hogy 3 év múlva majd valamikor, amikor az lesz, ott versenyezhessek. Ez nagyon érdekes, amit mondasz, mert mondom, a vitorlás sportákban az itteni olimpikonjaink gyakorlatilag 1-től 1-ig azt mondták, és még annak idején Beres Zsombor is azt mondta, hogy az olimpiától olimpiáig. Tehát, hogy ő eljön egy olimpiai faluból, és azért megy oda ki a Balatonra, vagy egy melegvizes táborba, hogy megnyeri a következő olimpiát. Tehát ez nagyon, nagyon érdekes, amit mondasz, hogy nálatok kicsit máshogy van, nyilván az a válogató, a válogató és a válogatási rendszer miatt van, ugye az a vitorlázásban jelenleg nincs. Mondom, tényleg nekem is ott van a fejemben, de azért hátul, tehát előtte még nagyon-nagyon sok olyan lépcsőfok van, amit teljesítenem kell, és lehet, hogy ezért nem tud az a fő fókuszban lenni. Bence, nálad? Hát, ezért már több olimpiai ciklusokon keresztül evezel, kajakozol. Igen. Hát nekem is így hosszú távú célként ott lebeg a szemem előtt, de ahogy Sári is mondta, nagyon fontosak a rövid távú célok, hiszen azzal tudod magad motiváltan tartani, és azért a sikerélmények is eléggé nagyban befolyásolják szerintem sok ember teljesítményét, köztük az enyémet is, hogy dolgozunk, és hogyha van sikerélmény, akkor tudjuk motiválni magunkat, tudjuk magunkat lelkesíteni, szóval nagyon fontos, hogy tényleg apróbb célokat is megfogalmazzunk magunk felé, hogy tényleg el tudjunk jutni az olimpiáig, hiszen csak egy olimpiai álommal vagy céllal nagyon keserűbben vagy keservesebben lehet szerintem elérni odáig, hogy akkor olimpiai válogató, és akkor hadd szóljon, mint sem úgy, hogy tényleg van még 4 év, és akkor step by step tényleg lépcsőfokról lépcsőfokra. Ádám, neked ugyanez, hogy az olimpia az egy távlati elképzelés, egy távlati cél, addig még nagyon sok a munka, de néha eszedbe jut? Talán még néha se. De úgy nem is nagyon tudok többet hozzáfűzni, mert Bence nagyon jól elmondott mindent. Szerintem még ezen az éven kívül se gondolok nagyon másra, és meg ebből az évből is egyelőre csak a válogatóra. Úgy szerintem felesleges nagyon messzire tekinteni, mert úgyse tudjuk, hogy akkor mi történik. És még motiváció szempontjából is jobb valami olyanra gondolni, amire lehet befolyással a mai tetteink. És ugye a válogatóra lehet, mert az mindjárt itt van, olimpia meg soká lesz. Uh-huh. Viszont kijött néhány nappal ezelőtt, vagy talán egy hete egy újdonság, ami már Los Angelesre vonatkozik, ez az úgynevezett box utcás rendszer bevezetése. Ez micsoda? Bármelyikőtök kezdheti. Semmi, áprilisi tréfa. Igen, az áprilisi tréfa volt? Hogyne. Kíváncsi voltam, hogy nem, ezt kiveszi. Szerintem a Viktor kicsit fellelkesült, hogy Hamilton átigazolt a Ferrarihoz, ő ugye nagy Ferrari rajongó, és gondolta, egy kicsit megtréfálja egy a magyar kajakkenu követőit ezzel a kis tréfával, de hát szerintem aki még kómásan reggel 7-kor elolvasta, még szerintem annak is leesett a második sornál, hogy ez poén. Bár az egyik közeli barátom rám írt, hogy ez most hogy kell komolyan venni? Mondom, édes drága barátom, ezt felejtsd le, ez csak április. Ezért szerettem volna tisztába tenni én is. Igen. Most, ahogy láttátok az olimpiák rendszerét, és áprilisi tréfa volt, de még akár komolyra is fordítható. Van olyan, amit mondjuk, hogyha ti megváltoztathatnátok? Mondjuk lenne ilyen kívánság, akkor megváltoztatnátok? Amivel mondjuk könnyebb lenne, nem is az, hogy eredményesebb, meg tehát maradna az igazságosság, hanem amiben máshogy komfortosabb lenne egy világversenyen menni. Beszélhetünk olimpiáról, de más nemzetközi versenyekről is. Most hirtelen nem tudok ilyet mondani, mert még nem fordult meg a fejembe, hogy ilyenen gondolkozzak. Úgyhogy most egyelőre nem, de majd gondolkozom rajta. Nem tudom, egy régi versenyszámot visszahoznék. Nekem nagyon tetszett régen a váltó, a 200 méteres váltó. Az szerintem ott a tribün előtt 200 méter ide, 200 méter oda. Ez egy tök jó show elem volt. Valamiért nem tudom, nem volt meg a bizonyos
szervezők úgy gondolták, hogy elvetik, pedig szerintem ez egy jó kezdeményezés volt, nézhető is volt, tényleg a tribünön végig lehetett követni az egészet, 4 darab főből át, és akkor ennyi volt az gyakorlatilag egész. még a közvetítésekben is eszméletlenül látványos Igen, volt. igen. És én tényleg versenyeztem rajta, én is nagyon élveztem versenyzőként is, meg visszanézve is egy tök jó futam volt, és tényleg egy olyan volt, mint egy, nem tudom, valahogy jobban csapatnak éreztem azt, mert tudod, beértem, és utána drukkoltunk a kivetítőn a csapattársunknak, hogy menjen, miközben kajakban ez olyan szürreális, hiszen ugye csapatként akkor szurkoltok főként egymásnak, amikor ugye egy hajóba ültök. Szóval ez olyan szürreális volt, hogy ez az én futamom is, de tudok szurkolni a csapattársamnak, hogy húzzon még jobbat, és akkor tényleg én harmadikként váltottam le a Héris Dávidot, és ő meg behozta elsőre. És így tök durva volt, és nem tudom, nekem ez egy olyan maradandó élmény volt, és utána tök szomorú voltam, hogy 2015 után nem is nagyon volt ez a sprintváltó, úgyhogy én ezt hoznám vissza. Ádám, neked van valami, amit eltörölnél? Vagy visszahoznál? Persze. Egyébként most az ICF is nagyban gondolkozik ezen, hogy lehetne népszerűsíteni a kajakkenut, mert nagyon kevés néző van, főleg a ilyen világkupa versenyeken nagyon kevesen vannak, és most 31-én, pont ugyanazon a napon, amikor jött vagy előtte lévő nap a Box utcás hír, akkor volt az ICF-nek, meg aki a Nemzetközi Kajakkenu Szövetség, meg a Nemzetközi Olimpiai Bizottságnak egy ülése, hogy milyen új számokat hozzanak be, ahol volt olyan ötlet, hogy vizezős 500, tehát hogy 500 métert megyünk, de nem csak egyenesen, hanem lehet használni, tehát lehet menni jobbra-balra is, meg 5000 is, ami abban hasonlít a váltóhoz, hogy a tribűn előtt körözgetünk, és még annyi plusz van benne, hogy néha kiugrunk a hajóból és futunk, ami szerintem, vagy én azt nagyon szeretem belülről az ilyen futós versenyeket, meg ahol lehet vizezni, és én azt gondolom, hogy látványosabb is, mint csak egyenesen menni. Szóval én ezeket mindenképp kipróbálnám, hogy milyen lenne egy nagyobb versenyen, és örülök neki, hogy a ICF is egyetért velem, csak sajnos ezeket nem hozták be. Már lassan a vége felé járunk, viszont még egy-két kérdéskört engedjetek meg, ami egy fokkal személyesebb. Ugye azt beszéltük, hogy gyakorlatilag a válogató az mind a hármatoknak most a fő cél, hogy ott jól teljesítsetek. Itt most egy kis mára mennyi ránk tartozik, egy kis beszámolót, hogy néz ki egy napotok. Ugye arról is volt szó, hogy mindannyian tanultok felsőoktatási intézménybe, jártok edzeni, túl vagytok a melegvizes edzőtáboron. Innentől ugye közeledik, április vége van mindjárt, május eleje a válogató. Hogy néz ki mondjuk Folytsárának egy napja? Én ilyenkor szezonban Szolnokon szoktam edzeni, hétfőtől péntekig ott készülünk, úgyhogy igazából elég monoton, vagy nem tudom, nem Szolnokon élek, tehát ott nem csak edzőtáborban vagyok, nem történik sok minden. Felkelek reggel, megcsinálom a reggelimet, utána elkezdek készülődni edzésre, az egy viszonylag hosszabb program, ugye a melegítéssel együtt, megcsináljuk a délelőtti edzést, Szolnokon én főzni szoktam magamnak általában, úgyhogy ha előző nap este nem készítettem el az ebédemet, akkor gyorsan edzés után be kell menni a konyhába és főzni valamit, gyors ebéd. Régen nem szerettem 2 edzés között aludni, de most már nagyon sokszor igénylem, és nem tudom kihúzni alvás nélkül a délutánt. Úgyhogy általában szokott jönni egy kis csendes pihi, aztán jön a délutáni edzés, és onnantól nagyjából már este vacsora, és ágyban is vagyok. És akkor ilyenkor gyakorlatilag te Szolnokon is laksz, tehát mint egy életvitelszerűen. Igen, nagyjából fél évet én Szolnokon lakok. Bence? Hát nálunk annyiban különbözik, Sárítól, hogy mi Dunavarságba táborozunk le, de szerencsére onnan 3 perc autóútra költöztünk most oda a párommal, úgyhogy nekem annyiban változik, hogy a párom az főz ránk. És hazamész. Igen. Hát én próbálok minden másba besegíteni, de amúgy nekem... De amúgy ő is részt vesz a felkészülésben, nem? Persze, tehát, csak én olyan otthon... neki több ideje van. Nem, én olyan munkaköröket választottam, amik nem a főzés, hanem inkább így
minden más takarítás, ház körüli dolgok, meg bevásárlás, de néha még ő is azt csinálja. Szóval én ezeket szeretem ráhagyni. Én nem vagyok a konyhának a tündére, úgyhogy tényleg annyiban változó, hogy tényleg mi Dunavarsályban vagyunk főként. Úgyhogy ugyanaz a napon, mint Sárinak, hogy fölkelek, reggelizek egyet, edzek egyet, ebéd, kis délutáni pihenő, és akkor jöhet a délutáni edzés. De ez tudatosan ezért költöztetek amúgy Dunavarsályba, mert hogy tudtad, hogy ott lesz az edzés, vagy ez szerencsésen jött így össze? Szüleim meg a testvéreim is mindnyájan ott laknak Taksonyban, Dunavarsály mellett, és hát tök véletlenül találtunk ott egy házat, ami eladó volt, és hát nagyon megörültünk, hogy akkor oda költözhetünk. Azt szerintem így a későbbiekben, hogyha az ember családot tervez, akkor tök jó, ha ott vannak testvérek, szülők, tudnak segíteni majd, ha jön a kis gyerkőc. Úgyhogy mindenféleképpen ez egy nagyon nagy segítség lesz nekünk a jövőben, hogy tényleg az egész család egy helyen van. Ádám, neked hogy zajlanak a napjaid? És merre? Én Budapesten edzem, vagy nem vagyunk alapból edzőtáborban. Igazából annyival másabb, mint nekik, hogy 2 edzés közt nekem be kell menni iskolába, és akkor általában reggel fölkelek, csinálok kaját, elmegyek edzésre, a szerencsére közel van. Edzés után elbiciklizem suliba, onnan mindig megbeszéljük, hogy mikor érek vissza, és akkor kezdünk, amikor visszaérek. Megcsinálom a délutáni edzést, onnan meg hazamegyek és pihenek. Mi a cél 2025-re? Folytsárának például. Nem nagyon szeretem így a konkrét céljaimat Nem muszáj megosztani. konkrétat. Azt szoktam mondani, hogy szeretnék a tavalyi évhez képest jobban teljesíteni, bár ugye ez eredmények szempontjából nehéz lesz, mert most idén nincs olimpia, de szeretnék indulni felnőtt nemzetközi versenyeken, és ott tényleg a lehető legjobbat kihozni magamból ott is. Valamint igazából én még U23-as versenyzőként, mivel nekem kimaradt ez a korosztály a felnőtt versenyek miatt, hogyha idén engedi mondjuk a szövetség, vagy nem tudom, a versenynaptár, akkor igazából U23-ban is nagyon szívesen versenyeznék. Bence, nálad? Nyilván fókuszban a sportág és fókuszban a kajakozás, de hogyha mást emelnél ki, azt is kiemelheted, vagy kiemelhetitek. Nem tudom. Nyilván a sportágban főként az, hogy tényleg egyesben magamnak főként meg tudjam mutatni, hogy tényleg erre az olimpiai ciklusra is megvan bennem az, ami kell ahhoz, hogy sikeres legyek Los Angelesbe. Úgyhogy szeretném tényleg büszkén majd elmesélni azt, hogy ez sikerült. Nemzetközi szinten szeretném, mármint hogy magyar szinten, hogy jó lenne, hogyha egy 4-es formálódna, de ez mindig egy ilyen nagyon nehéz kérdés volt így férfi kajakba. Sportágon kívül, nem tudom, Hamilton 8. világbajnoki címe talán. Ádám, nálad mi a célkitűzés 2025-re? Én, mint az elmúlt sok évben 1001-esre készülök, ott szeretnék kijutni, ami már magában nagyon nehéz, mert bár én gyorsan szokott kajakozni, ha meg sikerül kijutni, akkor meg szerintem vagyok annyira elől a mezőnyben, hogy reális cél legyen a első helyet megcélozni, szóval ez a célom 2025-ben. De mivel úgy látszódik, hogy még lehet, hogy akkor se vagyok közel ehhez a célhoz, hogyha nagyon jól tudok kajakozni, ezért mindig kell valami B-tervre is gondolni, akár más számokban, de a cél az mégis ez. Hát nagyon szépen köszönöm, hogy eljöttetek ide hozzánk ezen a tavaszi napon ide Balatonfüredre. Én nagyon drukkolok mindannyiótoknak, hogy a válogató jól szerepeljetek, és hozzatok még nekünk nagyon sok jó eredményt a nemzetközi mezőnyből, és hát ez a kikötő, meg ez a létesítmény, ez, ahogy én a beszélgetés előtt is mondtam, ez nyitva van előttetek, és az egész kajakkenu csapatnak, úgyhogy bármikor jöttök, mi nagy szeretettel látunk titeket. Köszönöm, hogy itt voltatok. Köszönjük szépen! Köszönjük szépen!